Mi történt? Mi Vagy nem történt? esett a székről, mert ki van törve a lába. Magához tért? Nem, sajnos nem. Még nem. Sajnálom, elaludtam. Igen, folyton elalszik. Állandóan. Bocsánat, tudom. Legyen, nem akar felébredni. Hívjon orvost. Jó, megpróbálom. Megnézem, Mi lesz, hol van. ha kis Roberta nem ébred fel? Flor. Annyira... Bocsánat. Igen, Elviszem a beteget röntgenre. értem. Kimennénk a szobából? Hogy Nem, én inkább itt maradnék Florencia, mellette. gyere, hadd végezze a munkáját, gyere, kérlek. Hogy gyűlölöm a kórházakat. Szörnyű, mi folyik itt is. Embertelen. Itt is vannak emberek, az itteniek értik a dolgukat. Ne félj, nyugodj. Miért nem imádkozzunk, Don Frigo? Jó, próbáljuk meg. Akkor... Ne félj. Nyugodj meg. Nyugodj meg.